Jó reggel, srácok, itt van egy újabb ilyen unboxingos videóban, és ahogy látjátok, de mindjárt mutatom is, már van az újságosnál, itt 250-es, 62-es lapszám, úgyhogy ezt fogjuk gyorsan kicsomagolni, meg kicsit megbontolódott, de meg azért egyéb, hogy ki lehessen bontani. Ekkor is körbeszereznem. Volt belgább elég, aztán csak. És nem egy darab lett küldve a kiadak a részéről. És így kibontottuk, és ebből ezt kivettük, és kis van bontval, úgyhogy mindjárt is nézzük a újságot, de ezt egy másik kamerából fogjátok majd látni. Itt ez a kamera majd a buszok kicsomagolását, vagy kibontását fogjátok majd látni, illetve azért egy kicsit közelből is megmutatni, más használok a zoomot, és akkor itt megmutatom a busznak majd a részleteit is. És akkor, ahogy láthattátok a előző kamera állásából, kibontottuk a Legendás buszok a multból 62-es százados. Nézzük meg a újságot. Így egy kézzel nehéz lapozni, és az újság az a címmel az első 200-as, amely halmozta a díjakat, és akkor itt láthatunk egy szép Qutro 250-es mégye kék-fehér festésben kaptuk, de szerintem így is nagyon szép, és ez a Hotel Hungar parkoljában áll 67-ben, és akkor lapozunk is tovább. Láthatunk itt korábbi képeket is, illetve láthatunk egy képet, ami a Lisztfenceföld 2-es termináljánál készült 1980-ben. Ja, jól tudtam, akkor erre jól emlékeztem, hogy ez a kép ott készülhetett, legalábbis én úgy gondoltam így, mert gyakorlatilag szerintem, ha így megnézzük a képet, abban is meg lehet állapítani, hogy ez valószínűleg a repülőtér, és akkor lapozunk tovább. Láthatok még egy 250-esről képet, és magára a belső is lehet képeket látni, hogy milyen a 250-esnek a belseje. És akkor itt írják, hogy 1970-es év pontos esztendőt a meccses pedékadúz gyárba a ünnepelt 75 éves fennállása, és ugye ebben az évben indult a 200-as csárnak a sorozat gyártás is, tehát lassan 52 évesek a igaz 200-as csárnak a termékei, nem majd a eléggé
Regek, de azért még mindig érdekes azért szerepő, hogy még azért ezek még a tokon vannak. És akkor lapozunk is tovább, itt láthatjátok a szép nagy posztert, és itt minden újságban lehet látni, és akkor még egyet lapozunk, itt láthatjátok a 250-esnek a prototípusnak a vezetőfőjét, olyan 250.01-esból. Itt azt mondják, hogy utasteret mutatják, de ez inkább a vezetőfülke szedne hasonlít, legalábbis mert az máshol van, tehát abban is lehet erre úgymond következtetni, még ha csak a képet nézzük, és akkor itt ilyenek az utas kicsit száma is volt fenntartva belőle, és akkor lapozunk is tovább. Itt a ma lépes 250-es, ugye az igaz napokon kint szokott lépni a Tapolcén is, ott volt a peregyés, ott szokott lenni, meg ilyen külön buszok is szoktak lenni, amelynek többen igazusza is van. És a másik oldal a műszaki adatokat láthatjátok, tehát például a sebességváltó típus a ZF LIC 569U első szél ASH 75 7 fogoskerekes 1-től 4 fokozatos szinkronos mechanikus, tehát 4 fokozatos sebesség váltója volt neki, és ugye lengőajtós volt, mint ez már képen is látszik, ha megnézzük a lépes busztát, már abban is következtetni lehet erre, és akkor lapozunk tovább, és a következő oldalon kiemeljük nekünk a részleteket, miket majd nekünk meg kell néznünk. És akkor lapozunk is tovább, újság vége, és a 63-as számban a Burlingham szágul lesz 1953-ból. Mutatom nektek a újság hátát, hogy lássátok. Ez a elje, amit megnéztünk. Ennyi volt a újság, és most egy másik írásból megnézzük a